A karácsonyi menü az nagyon fontos, hogy ne az egész nap az étkezésről szóljon, hiszen egy kicsikét belenézünk a saját családunk életébe, illetve talán a környezetünket, amennyire látjuk, akkor az ünnepek azok az étkezésről szólnak elsősorban. És szerintem azért itt is meg kellene találni a módját annak, hogy az aktív életmód is részt kapjon, tehát az étkezések között akár egy közös program, egy korcsolyázás, egy közös séta, tehát egy picikét a testmozgásról is szóljon, és emellett pedig az étkezésnél nem ez az egyszer élünk hangulat uralkodik, hanem a mértékletesség, amikor is szerintem sokkal szebb az a tálalás, amikor egy tálra kipakolunk egy porciót, egy adagot, azt szépen kitesszük az asztalra, és mindenki megeszi azt az adagot, adott esetben egy levest, egy főételt, és aztán azt mondjuk, hogy iszunk hozzá valamit, és akkor egészségetekre, és későbbiekben adott esetben uzsonna gyanánt visszatérünk az édességekre. Tehát nem 5-6 adagot kell egyszerre megenni, és ami még nagyon fontos, hogy nem szabad egy nagy lábost középre tenni, hiszen addig esszük, amíg a végén aztán fogunk egy kenyeret, és akkor a végén még ki is tunkoljuk. Tehát én azt mondom, hogy a kisebb adagú bevitele az fontos lenne, és valóban ne az legyen, hogy folyamatosan meg van terítve az asztal, óránként visszajárunk, fél óránként, ott ülünk, beszélgetünk, és még megesszük, mert olyan észrevétlenül annyi kalóriát magunkba pakolunk, hogy azt utána győzzük majd ledolgozni. Egyébként van tipped, hogy lehet visszautasítani a hatalmas tárt, hogy na vegyél még, na vegyél még, na vegyél még? Tehát te hogy csinálod? De én azt gondolom, hogy ha mindenből leszünk, ugye, és azt mondjuk, hogy köszönjük szépen, ez nekem bőven elegendő, ez a mennyiség, és mindenbe beleszünk, akkor szerintem nem fog senki sem megsértődni. Ezeket meg lehet magyarázni, akkor hivatkozzanak rám, hogy hát a Katus Attila azt mondta nekem, és ő benne bízok, hogy fél adagot, hogy kisebb adagot kell egyszerre megenni, mert egyébként ennyit tud a szervezet tárolni és raktározni, és ami e fölött megy, az mind megy a depóba a zsírraktárakhoz. Tehát a máj és az izom az a raktár, ami egy megfelelő mennyiséget tud raktározni, és az a baj az ünnepek alkalmával, ez bőven túl lesszük, és hát gyakorlatilag egy folyamatos hízási folyamatban vagyunk napokon keresztül, aztán jönnek az újévi fogadalmak. Mi az a fél adag? Tehát mindenkinek más lehet. Hogyan érzi az ember, hogy eleget ed? Ha nagyon szigorú akarok lenni, akkor azt mondanám, hogy kis tányér és nagy pohár. Tehát egy kis tányér, ha általában köreteket nézem, akkor körülbelül egy ökölnyi köret az, ami megfelelő, és igazából a zöld köretek irányába próbáljunk menni. Az mindig jobb. Ha nagyon hiányzik a rizs vagy a krumpli, akkor még mindig lehet az asztalra tenni, de inkább a zöld köreteket próbáljuk előnyben részesíteni, hiszen kevesebb zöldséget és gyümölcsöt fogyasztunk, mint ami kellene, és bár az is szénhidrát, de az nekünk sokkal hasznosabb tápanyagtartalom szempontjából, egészségünk szempontjából, és a hús és a fehérje forrás szerint pedig körülbelül egy saját tenyérnyi szélessége, mélysége, vastagsága, akkora tenyér. Tehát egy pici, kisebb adagról van szó. Na most azért hozzáteszem, hogy nem karácsonykor kell fogyókúrázni, tehát senkitől nem elvárás az, hogy most akkor fogyjunk karácsony alkalmával, de azt gondolom, hogy a mértéket azt akkor is meg lehet tartani, és azt annyira azért nem nehéz megtartani, hogy ne együnk túl sokat egyszerre.